Következő mellkashoz szorított fegyverű elvétele. Ólóütéssel elvétel és földrevitel, az gyakorlatilag egy egybetámadás, ő fenyeget pisztollyal az a támadás, a védekezésem az ólóütés, hátsó pisztolyfenyegetés, alántékhoz szorított fegyver elvétele, illetve folytófogásnak a bontása. Köszönöm szépen. Az elsőt lassan is mutassátok meg a homlokhoz szorított fegyver elvételét. Lassan, hogy mi történik. Van egy otosi süllyesztés lefelé, meg egy fölfelé való nyomás. Az ujjakra, a csuklókra egy csuklófeszítés és a pisztoly elvétel. Még egyszer ez gyorsabban is. Köszönöm szépen. Tehát a lehetőség ott van.